Csoportkép mikor lesz? Csoportképet mikor csinálunk? Elmennek aztán. Elmennek az emberek, igen. Hát a Szondán legyünk túl mindenképpen, ez nagyon a televízió miatt időhöz kötött. Hagyományosan kéne egy tavaly is. Szerintem valahogy igen, itt és háttérben akkor a messzekkerde. És akkor elindítjuk én, jöjjünk ide-vissza, csináljuk meg a csoportképet, és akkor elindulunk a hagyományos műszer. Napot lett gyerekem. Jó. Én egy felszom az elát. Én azt hittem, hogy nem is látom. Elég gyakori. Terem ez a lényeg. Azt javaslom, hogy menjünk át kicsit erre az oldalra, egyrészt, mert itt lesz a látvány, másrészt, hogy a szonderesztés innen fog történni, tehát a tévének is legyen helye, meg a fónak is. De ciroksöpri az mi ez? Az ilyen buszorkán söpri, azzal fog felszállni. Azzal a ciroksöprivel fog felszállni. Csináld, én megmondok két dolgokról, amikor elkezdjük hivatalosan, és akkor 21-2-kor eldoboz? 22 után, 22-kor kezdjük a bejelentést. Ja, akkor kezdjük a bejelentést, jó. Meg vagyok, köszönöm. Tudják a rendet, a kollégáknak is Akkor nem azért, hogy nem lehet gonosz. Ja, persze. El sem hiszem. Ja. Semmi Gyula. Akkor csak pár szót mondanék arról, amit itt látni, hallani fogunk, remélem tudjuk valami is. De züttyög a lufi, úgyhogy remélem halljuk is. Tehát mi Budapesten és Szegeden is 2-2 alkalommal végzünk úgynevezett magas légköri méréseket, amikor is egy hidrogénnel töltött ballonra egy metegi mérőeszközt szerelünk rá. Ezzel a mérőeszközzel mérjük a magas légköri hőmérséklet, légnedvesség profilt, illetve a teljes GPS koordinátákat, az elsodrás GPS koordinátait, amiből a légköri légnyomást, illetve a szélsebességet is meg tudjuk határozni. Az ilyen rádiószonda átlagosan 30-35 kilométeres magasságot ér el. Teremben elhangzott a kérdés, hogy van-e olyan mérés, ami az ember, ahonnan még nélkülözhető az ember. Feltehető az a kérdés, hogy ez a nagyon drága dolog, a rádiószondázás bármilyen módon helyettesíthető el. Jelenlegi tudásunk szerint ilyen komplex mérőrendszer, vagy mérős típus nem létezik még, tehát a rádiószondázás egy darabig még élni fog. A metodi szolgálatnak 2 különböző gyártmányú szondát használunk, az egyik a német gyártmányú úgynevezett GRAV rádiószonda, a másik pedig egy finn gyártmányú úgynevezett a hajzalagyártó által gyártott rádiószonda. Most itt délben egy GRAV, egy német szonda fog elbocsátásra kerülni.
amennyiben érdekelni fog valakit, akkor fent a vezérlőben az elengedés után a szonda mérési adatai is meg lesznek tekinthetők. Ugye egy rádiós szonda, a rádiós kommunikációval 402 MHz-es frekvencián azonnal is kommunikál a földi verővel, tehát az adatok valós időben hozzánk jutnak. Miért kell nekünk ez a mérés? Ugye az időjárási események jó része a magasban kezdődik. Ezeket valahogy meg kell mérni, így az időjárás előrejelző modellek, illetve az előrejelzők számára elengedhetetlen és nagyon fontos információ a rádiószondás felszállásból származó adatok. Jó lenne időben minél körülben mérni, mint mondtam, egy ilyen rádiószondás felszállás megközelítő 60 000 forintba kerül, ez azt is jelenti, hogy azon naponta 240 000 forintot erre kell, hogy költsön. Viszont az ebből származó információk, mint mondtam, abszolút elengedhetetlen. Tömören talán ennyit a rádiószondáról, ha az elengedésig van esetleg még kérdés, akkor szívesen válaszolok rá. Nem tudom, mindenki látott már rádiószondázást? Akik tavaly voltak biztos. Még szűz vagyok. Szuper. Én is. Ilyet érem. Most nem kell egy upát megmutatni. Talán még fontos, hogy rákötjük a műszert, miután elengedi a kolléga, ezen egy megközelítek 30 méter hosszú feltekert madzag van alapból gyártáskor a rádiószondán, és amikor elengedjük, ez letekeredik. Ennek az az oka, hogy maga a lufi, ami ugye ahogy csökken a nyomás, egyre tágul maga a léggömb, ne befolyásolja a mérési adatokat. Tehát elég távol legyen a mérőeszköz a rádiószondától. Valamikori régi számításaink szerint ebben 30 km-es magasságban már ez a lufi ilyen szoba nagyságúra tud kitágulni. Utána aztán kénytelen, van egy tágulási határ, az szétdurrad, és akkor visszahullik a földre. Sokan szokták kérdezni, hogy volt-e már haláleset belőle. Én még nem hallottam róla, egyetlen vitás kérdés volt, egy autókereskedő jelentett fel minket, hogy szorosan a drótkerítés mellett álló, egyébként egyenes hátú kombi autójának tölte be a rádiószonda a hátsó ablaküvegét, de aztán nem kellett fizetni, mert kiderült, hogy eléggé eltéves gyanúsítgatás volt, de egyébként több balesetben nem hallottam. A régi időkben, amikor még stabil orosz szondákat használtunk, ami ha le is esett, még nem tudott ezt nagyon nagy korábban, visszaváltálta ezeket a tipikus szondákat. Ezek már annyira érzékeny eszközök, és sajnos emberi erőforrásunk már arra, hogy mi ezeket javítani tudjuk, az alapügyek felállás és vendégben meg tudjuk szolgálni a lehetőséget. Az automatikus elindul, vagy van ilyen, hogy ezen nézően ott nem kapcsoltam be is. Elég nagy baj, ha kollega nem kapcsolta be, nem indul automatikusan, tehát itt már bekapcsolásra kerül, a kollega ellenőrzi a vevőegységen, hogy megvan a megfelelő kapcsolat, és akkor kézzel engedjük el, egyébként vannak időzített, nyugaton vannak meg időzített, sőt, teljes egészében automatizált szondák. Persze, kint mondtam, jó, hogy részről lenne, ugye arra fogja a szél vinni a ballon, hogy azt kérnék mindenkitől, közreműködőktől, hogy a nagyjából itt a hangár előtt helyezkedjetek el. Igen. Biodísz, igen. Biodísz. Biodísz. Mózes? Igen. Ide megyünk, oda megyünk. Jó, na, a röpcsön mi lesz szét? Amarra vissza. Mi lesz szét? Alapba észre.
Arra kérnék mindenkit, hogy menjünk vissza tanúsvényen, és csoportképet csinálni. Elég komoly társadalmi összefogással készült a dolog. Sajnos az OMSZ anyagi helyzete nem minden részletre adott lehetőséget a megvalósításra. Ez egy nagy köszönet az én kollégáimnak, akik kétkezi munkával, szaktudással és minden egyébben részt vettek a megvalósításban. Ennek próbáltunk emléket állítani a tanúsvény első részének. Kicsit már megtoptatta az idő az aláírásokat, de ezt majd javítjuk. És hát a tanúsvényt méltó elődünkről, dr. Ambrózi párról neveztük el. A tanúsvény lényege, hogy gyakorlatilag a jelenleg érvényben lévő és működő metrologi mérőeszközökről, metrologi mérésekről, amik a múltban és a jelenben léteznek, illetve a jövőben próbálkozunk velük, azok megtekinthetőek legyenek az emberek számára, az érdeklődők számára. És nagyon fontos az, hogy azon próbáltunk túllépni, hogy nesze itt egy meteorológiai állomás, egy automatát ne csak meg lehessen nézni. Ezért ha megyünk körbe a tanúsvényen, ott a Sebők István kollégám be fogja mutatni, hogy egy interaktív táblát is telepítettünk, ahol gyakorlatilag az itt a kertben lévő, sőt a rádiószondás adatok is megtekinthetőek már a közönség számára. Magyarul, ha egy érdeklődő gyermek vagy csoport, iskolás csoport idejön, akkor ne csak egy oszlopot lásson egy pörgő valamiben, hanem maga a szélsebesség egyből látható legyen. Aki föléri, esetleg még nyomkodhassa is a dolgot. Hogy akkor azt javaslom, induljunk el, és akkor az első állomás pedig amit mindnyájan ismertek, szerintem egy hagyományos mérőállomás. Nagyon nagy segítség a metrológus számára a sokrétű műholdas produktum, ami rendelkezésünk áll. Magyarországnak nincs műholdja, de az Országos Meteorológiai Szolgálat, illetve Magyarország teljes jogú tagja az EUMETSAT Európai Műhold Üzemeltető Közösségnek. Ez Magyarország számára egy elég komoly tagdíjat is jelent, viszont azt is jelenti, hogy a Meteorológiai Szolgálat, illetve a Meteorológiai Szolgálaton keresztül ezeket a műhold képeket bárki számára elérhetőek. Vannak az úgynevezett geostacionáris műholdak, amelyeknek az a lényeg, hogy gyakorlatilag mindig a Föld egy adott pontját nézik, együtt keringenek a Földre. Az úgynevezett kvázi poláris műholdak, akik pedig poláris pályán gyakorlatilag azt kihasználva, hogy a Föld elforog alattuk, mindig a földfelszín egy másik, a földfelszín felett lévő légréteg másik szegmenséről tudnak képet adni. Gyakorlatilag a meteorológiai műholdak esetében is elérhetünk már oda, hogy 5 percenként szolgáltatnak adatokat. Ez hatalmas adatmennyiség, gigabyte-ban hatalmas adatmennyiséget jelent. Ember legyen az a meteorológus a talpán, aki minden egyes műholdas produktumot fel tud használni a munkája során. Viszont azért szép a dolog, mert bár mindenki választott, melyik tetszik jobban, melyiket tudja a munkán jobban használni. Gyakorlatilag a legfontosabb és a legjobban használható műholdképek pedig az OMSZ honlapján elérhetőek. Akkor menjünk tovább. Azt hiszem, hogy ez a tábla az, ahol ez meg sem szólalok, mert a jelenlévők közül mindenki, a Kismárton mondaná, hogy itt egyszerű csapadékmérőtől bízna rám. De erre azért vagyok büszke, mert az úgy persze, hogyha a meteorológus mindenki a maga munkát. Tehát ennyi időnék azért jóval sokat tudok, és próbáltunk a
tójaszárát egy olyan információt adni, megtudjuk gyermekeknek, meg tudjuk szeretetni a csodálatos időjárás, ami mindet körbevesz, esetleg kedvet kapjanak az észleléssel felhőzet megfigyelésére. És akkor hát megint csak elértünk egy számotokra valószínűleg ismerős terepre, de itt a szótárt is adom Tóth Róbert kollégámnak, aki még ismerője a hagyományos eszközöknek. Amilyen eszközöket itt láthatunk, körülbelül így nézett ki a 20. század második felében egy meteorológiai főállomás, illetve egy-egy jobban felszerelt éghajlati állomás is. Arról már szó volt az előadásokban is, hogy abban az időben Magyarországon körülbelül 20 és 25 között mozgott ezeknek a meteorológiai főállomásoknak a száma, ahol az így felműszerezett mérőhelyekről óránként küldtek adatokat a központba, kivéve az éjszakai könnyített észlelés időszakát, amikor ritkábban. Az éghajlati állomásokon pedig hát általában napi 3 észlelés volt, és a negyediket, az éjfél utánit, azt íróműszerekről olvasták le. Egy ilyen meteorológiai mérőhelynek a felállítási követelményei közé tartozik az, hogy lehetőleg nyílt, minél síkabb terep legyen, épületektől, fáktól, egyéb zavaró körülményektől távol essen, tehát ezzel érjük el azt, hogy minél nagyobb területre reprezentatívabb adatot szolgáltasson. Nézzük akkor talán egyenként az eszközöket, hogy melyik mit is mér. Ugye ez a Campbell-Stokes féle napfénytartammérő, ami hát körülbelül 160 éve működik ebben a formájában, aminek az érzékelője egy 96 mm átmérőjű üveggömb, ami gyűjtőlencseként összegyűjti a napsugarakat, amennyiben van napsütés, és a papírszalagot átégeti, vagy ha változóan felhős az idő, akkor csak megpörköli. Minden nap napnyugta után cserélik a szalagot, és azt úgymond ki kell értékelni, tehát megnézik, hogy hány órán keresztül volt égetés, ezen a szalagon órabeosztás látszik, tehát az észlelő utána összesítette, hogy hány órát sütött a nap, és akkor az a adott nap napfénytartamának hossza, a napos órák száma. Ezt a paramétert nagyon sok helyen használták, és szívesen használnák a mai napig is, de ez az eszköz is 3 éve kikerült az operatív szolgálatból. Jelenleg 40 helyen globálsugárzás mérés folyik az országban, ami hát sokkal precízebb, részletesebb, többféle célra felhasználható adatot szolgáltat. Ennek ellenére ez a napfényes órák száma egy jól használható paraméter. Ugye tudjuk, hogy ez általában északnyugatról délkelet felé növekszik az országban. Szeged környéke a legnapfényesebb, és ott valahol Sopronnál van a legkevesebb. Ez egy úgynevezett A-típusú párolgásmérő kád, aminek az a funkciója, hogy a szabad vízfelszínek párolgását mérjük vele. Viszonylag egyszerű eszköz, tehát itt van egy réz tölcséres edény, amiből a vízállásnak megfelelően
ki tudunk venni vizet úgy, hogy a csavarral az alját elzárjuk, beleöntjük ebbe a 10 mm-rel kalibrált mérőcsőbe és leolvassuk az értéket, és hát a reggeli-esti mérések közötti különbség adja az adott napi párolgást. Persze ez így egy kicsit más, mint egy tó vagy egy folyó párolgása, mégis azért bizonyos közelítéssel követi. Az erős napsugárzás és erős szél az, ami segíti a párolgást. Meleg, kánikulai nyarakon, ugye a Balaton például 1-1,5 cm vizet is veszíthet párolgás révén. Az Olá-csomorféle kettős falú csapadékmérő, Hellman típusú csapadékmérő, ezzel többen naponta találkoznak. Ugye egy ilyen tölcséres felfogó része van, 200 négyzetcentiméter felületen hullik a csapadék bele, és a tölcsér az belevezeti ebbe a gyűjtőpalackba, amiből egy mérőüveghengerbe öntjük a csapadékot, és 10 mm-re tudjuk leolvasni, hogy mennyi hullott. Ebbe 90 mm fér bele, ebbe még 110, tehát összesen 200 mm csapadék mérhető meg vele. A napi rekord azonban ennél több. Arról nincs információm, hogy akkor azt hogy mérték, olyan helyen, ahol egyébként csak naponta egyszer kell leolvasni. Olyan egy eső volt, akkor biztos, hogy megmérte időközben. Van, hogy csomó helyen van tartalékcsapadék. Minden helyen van tartalékcsapadékmérő, de az a téli csapadék mérésére szolgál, tehát amikor a havat be kell vinni megolvasztani, akkor kiteszi, de ezek a nagy csapadékok nem télen hullottak, hanem... Igen. A hőmérőház fehérre festett, 2 zsaluzatú kis házikó. A hőmérséklet és nedvesség mérésére szolgáló eszközök elhelyezésére. Az ajtaja észak felé van tájolva, hogy a nap ne süthessen bele a mérés idejére se, és a 2 zsaluzat is megakadályozza azt, hogy direkt napsugárzás érje bármelyik műszert, és egyébként védi a csapadéktól és egyéb szennyeződésektől. A 2 zsaluzat pedig biztosítja, meg ez a feneke is, hogy itt azért a levegő átjárja, tehát nagy vonalakban a környezet hőmérsékletét és nedvesség viszonyait tudja mérni. Hogyha kicsit közelebb jönnek, akkor tudom mutatni, hogy itt a 2 egyforma hőmérő van elhelyezve ezen az állványon. Az egyik az úgynevezett száraz hőmérő, ami a levegő hőmérsékletének pillanatnyi értékének leolvasására szolgál. A jobb oldali az pedig egy nedves hőmérő, aminek a higanygömbjén egy szívófonat látható, azt megnedvesítik, és egy ilyen aspirátorral, ami lényegében szellőztető eszköz, csapja a szelet a nedves hőmérőnek. Ezt ide felerősítik az állványra, és néhány perc múlva beáll egy meghatározott értékre a nedves hőmérő, nyilván alacsonyabb értéket fog mutatni, mint a száraz, és a 2 értékből egy táblázatból kikeresi az észlelő, hogy mennyi az adott mérés idején a relatív nedvesség. Ez az eszköz egy egyesített higrotermográf.
egy íróeszköz, aminek a felhúzott óradobja 1 hét alatt fordul körbe, és mutatja az alsó a hőmérsékletet, nem, az a nedvességet, és a felső a hőmérsékletet. A hőmérséklet érzékelő egy bimetál abroncs, 2-s fém, ami a hőmérséklet változás hatására az alakját változtatja, és az a változás van itt karokkal átvezetve az író tollhoz. A nedvesség érzékelés pedig ez a 8 hajszálkötegből álló hajszálas érzékelő végzi. Erre a célra a szőkenői hajszál a legalkalmasabb eszköz. Ez nem tréfa, tehát a szőkenőket ezért is kedveljük, mert a hajuk ilyen célra, meteorológiai célra kiválóan alkalmas. Jól látszik, hogy tehát, hogyha már egy hetes szalagunk lenne, azon szépen kijön általában a hőmérséklet napi járása. Láthatunk itt még egy maximum és minimum hőmérőt. A maximum hőmérő az ugye mindig a pillanatnyi legmagasabb értéket mutatja, és ott is marad, mint a lázmérő, tehát azt mérés után le kell rázni, és ezen a szűkítőn keresztül a higany vissza megy a helyére. A minimum hőmérő pedig, a minimum hőmérő csövében van egy vékony pálcika, az pedig mindig ott marad a legalacsonyabb mért értéken, és azt mérés után odaállítjuk az aktuális hőmérsékletre. Nagyjából ennyit a hőmérőházról. Csendes, gyengén szeles nap volt, itt délelőtt látunk élénkebb szelet, de a maximális széllökés az éppen csak, hogy 7 méter per szekund, nem is, ez csak, de, tehát 7 méter per szekundum környékén volt, és nagyon hosszan elnyúló szélút ábrák vannak. Amikor erős szél fúj, akkor ezek nagyon sűrűn látszanak. Ez az eszköz itt a zúzmara megfigyelésére szolgál. Ezek 31 mm átmérőjű elektromos távvezeték, kábelek 1 méter hosszú darabjai, észak-dél-kelet-nyugat irányba vannak tájolva, és hát télvíz idején, amikor valami rárakódik, zúzmara, tapadóhó, és ezeknek a keveréke, akkor van az észlelőnek vele dolga. Fajtáját meg kell állapítani, a maximális vastagságát, egyiket elviszi, leolvasztja a teljes tömegét, víztartalmát megméri. Pár éve volt, 2014. október 4-én volt egy nagyon kemény, hónos esős helyzet, amikor sok távvezeték és az erdőkben is itt a Üdöllő környékén, meg Budai-hegyekben is hatalmas károk keletkeztek. Tehát ilyen szempontból van jelentősége ezeknek az adatoknak. Annak idején a távvezetékek nyomvonalának tervezéséhez használták elsősorban az adatokat. És akkor, amit még nem volt szó, a talajhőmérő. Ez a 4 cm mélységben méri a talajhőmérsékletet, mint higanyos hőmérő. Ezek pedig 50-100-200 cm mélységben mutatják a hőmérsékletet. Kérek tippeket, hogy mennyi lehet
2 méter mélyen most a talajban a hőmérséklet. 15 fok először, 8 másodszor, 6,5. Hát mindjárt kiderül. Én nem merek tipszni. 16,2. Azért még megnéztem én már. Ja, A kettőt megnéztem, mert kíváncsi voltam a hőmérsékletre a pincében. 14-ben, hogy mennyi. De helyesen nem tippeltél, mert az csalásnak számít. hát ennek Jó, a pincén kapcsolatban is. igen, régen előfordult még 3 és 4 méter mélységben is talajhőmérsékletmérés. Hát itt a vízvezetékek tervezésénél van szerepe. A feljegyzések szerint a legmélyebb talajfagy az 1 méter mélyig hatolt le. Valamikor Debrecenben észleltek ilyet. Az nagyon kemény, mert nem szokták annál mélyebbre tenni a vízvezetékeket. Tehát ott már... Hát igen, mostanában nem nagyon fagy át a talaj. Az igazság az, hogyha akkor van nagyobb éjszakai minél hidegebb, amikor vastagabb hótak alatt, a vastag hótak alatt pedig szigeteli magát a talajt olyan szempontból, hogy akadályozza a talajrétegek megmérték ületülését. Azt megkérdezhetem, hogy ez a hivatalos mérés, ez a kézi mérés, ez is van automatizálva, vagy Van. Az automata állomásainkon 1 méter mélységig vannak elők. Tehát most már ez nem hivatalos, ez már csak a... Itt az összes eszközben kábelezve van valahogyan, vagy igen. 30 van? Most már az új vízügyes hálózattal. Őnek nagyon komoly, ők csinálták édesapjával, nagyon komolyan megcsinálta ő is ilyen digitalizálva. Ez a lényeg, hogy Igen, hát az automatáknál nálunk is így van már. Nincs minden helyen, de elég sok helyen van. Talaj hőmérséklet és talaj nedvesség. nem fog el. Nekem is oda akar. Engem kb. 15 éve tudom, és csípem oda. Itt volt a nevem. Mi? A buszmegálló is azért távolságra van. Pont ott. Ez a forgókanal szélmérő, illetve a széliránymérő, ugye szélkakas elvén mutatja, hogy merről fúj az irány. Ezeket évente a kollégáink kimennek vidékre, fölmásznak a 10 méter magas póznára, leszedik és behozzák a laborba. Itt ugye egy év alatt ez állandóan forog, hogyha van szél, nincs szél, akkor csak porosodik, és ki kell zserélni a 2 csapágyat benne, rendbe rakni, megnézni a fűtését, és utána ellenőrizni a szélcsatornába, hogy ennél
40 méter per szekundumig föl tudjuk csavarni a szélcsatornát, és megnézzük az indulási küszöbét, hogy melyik az a legkisebb szélsebesség, amire már 141 km/h. Pontosan. Kilométer per óra. Az a 40 méter per szekundum szorozva 3,6-tal, és még felszoroz egy pár számmal, ugye 141 km/h. Igen. Tehát, és ez 0,5 méter per szekundumnál kell, hogy elinduljon, tehát 1,8 km/h. Igen, az emlőkötő, igen. Igen. 0,5, akkor az 1,8. Tehát 1,8-nál kell, hogy elinduljon, akkor nem mehet ki, hogyha elindul el. Illetve ezt úgy tesszük be, hogy így keresztbe állítjuk a szélnek, és akkor be kell, hogy forduljon a szél irányába. Itt már betettem egy műszert a szélcsatornába, ezeket leteszem és jövök tovább mondani. A csatorna úgy működik, hogy ott van egy nagy ventilátor a végén, ami szívja a levegőt. Itt megy be a levegő, ez a leszűkítés, illetve a csövek a végébe, a rács, azt szolgálják, hogy a piszok ne menjen benne, és az áramlás minél egyenletesebb legyen a csatorna belsejébe, mert ugye pont ugyanarra a pontra nem tudjuk tenni az etalonmi műszereket, a nagyon fontos etalonműszert, abban van 2, és a szél sebességmérő. Ezzel a két műszerrel tudjuk ellenőrizni a csatornának a sebességét. Ez egy hőmérséklet különbséggel még méri a csatornába a hősebességet, ez csak 20 méter per szekundumig van, és azért kell egy nyomáskülönbség elmérő. Ugye ez 5 méter per szekundum fölött már ez a jobb, alatta meg ez, és akkor így a kettőből hozzuk össze. Ide betesszük ide a forgópanasz mérőt, az ablak mögé. És akkor most ott van egy monitort is kitettem, ott az üvegfal mögé, ott lehet látni az értékeket, mert bekapcsolom a
De persze ez csak itt a kis térben, itt azért sokkal kevesebb területarányosan elhozhatjuk fogig tudjuk a hőmérsékletet benne nagyon pontosan szabályozni, illetve a plusz 10 foktól fölfelé tudjuk állítani a nedvességet, tehát az 20 vagy 25 fokon szoktuk, és megnézzük 10, 40, 60 és 90 páratartalmat be tudunk benne állítani, és akkor megnézzük, hogy ugye ennek a nedvességmérőjét elfogadjuk etalonnak. Itt lehet látni, ha valakit ismeri, száraz és nedvességmérő pár van benne, amit automatikusan spriccel bele vizet, és akkor ugye a nedves és a száraz hőmérőből meg tudja állapítani a levegő nedvességtartalmát. Illetve a hőmérőnél használunk egy etalont, ami ez, tehát ez egy nagyon pontos etalon hőmérő, amit a évente vagy 2 évente elviszünk a OMA-ba, az Országos Mérőügyi Hivatalba, aminek már nem ez a neve, csak azt éppen különböző megváltozott, és akkor összehasonlítjuk az országos etalonnal, és az országos etalont 5 évente elviszik egy nemzetközi mérésre, és akkor így vissza van az egész vezetve, az összes labor, aki jól akar dolgozni, összes labor vissza van vezetve a nemzetközi etalonra. Hát akkor még egy jelentkező. Hát igen, kicsit lecsúsztam, mert elmondom az időt kint. Nem baj, akkor még egyszer. Tehát ez a klímakamránk. Itt állítjuk be a nedvesség és a hőmérséklet. Kalibrálás, mínusz 35-től 50-ig tudja a hőmérsékletet. A páratartalmat a plusz tartományban 10 foktól fölfelé tudja. Itt 10, 40, 60 és 90 páratartalmat tudunk beállítani neki. És akkor a hálózatunkban használt legrégebbi hőmérők, hőmérséklet nedvességmérők, általában a meteorológiai műszereknél ez a két mérési fajta együtt van, tehát mindig szinte együtt járnak, a hőmérsékleti nedvességmérés, ez egy finn Weiser gyártmányú szenzor. Nem elszámoltam az előző számon gondolkodok, a 101,8 igazából, mert rosszul emlékeztem, mert 30-szor 3,6 a 108, de valamiért 96 emlékeztem, akkor számoltam hozzá 7,2-t, és így számoltam el. Tehát 101,8. Azért van ilyen kis kosárba berakva, hogy mindig közelebb legyenek egymáshoz, ugyanakkor legyen készítve is, hogy szabadon áramoljon. Sima víz volt, akkor nem számít. Akkor itt becsukjuk, tehát ez egy, nem tudom, tripla üveges, vagy talán még több üveg, 1, 2, 3, 4, 5 réteg üvegre van, és akkor teljesen szigetelt, és akkor úgy el lehet indítani, és persze itt a multimétereknél és ennél csak akkor erre kell a műszereket rátenni, és a számítógép a multiméteren keresztül a multiméter megméri, mert ezek analóg műszerek. Tehát ők voltot adnak ki, nem hőmérsékletet, nem nedvességet. A hőmérsékletmérés az a 4-jeles ellenállásmérésen alapszik, általában minden hőmérőnél. És akkor így multiméterrel feldolgozzuk, a multiméter elküldi a számítógépnek, és a számítógép megírja. Tehát ezek most a nedvességek, amik be vannak kötve, itt is vannak, mert ez egy külső nedvesség generátor, ami azért kell, hogy ebbe kisebb részbe tudjuk állítani. A nedvességet viszont le tudjuk hozzáférni magához a műszerhez is, és be lehet húzni kis botrétereken keresztül, hogy elállítódik. Plusz-minusz 200-3%-ot engedünk meg, ha annál más mutat az eltérést, akkor addig kell csavargatni a kis csavarjait, amiből nem lesz. Tehát ez is egy nedvességgenerátor, ami a nedvesség etalonmérőnk, ez a legfontosabb jelenleg itt a laborunkban, ez egy harmadpontos tükörreflexes nedvességmérő, ami úgy működik, hogy ott van bent egy kis tükör, a fényes, és azt a tükröt nagyon gyorsan fűti, és egy lézerrel nézi, hogy mikor
mikor veri még vissza a lézert, és amikor már a harmadpont fölép, ugye, úgy határozza meg, hogy akkor a tükör bemattól, tehát a nedvesség kicsapódik rá, és akkor a lézert már nem veri vissza. És akkor onnan tudja pontosan meghatározni a harmadpont nedvességét. Ezek kattogás. Ez a multiplexernek, tehát van egy multiméter, és van benne egy multiplexer, ami a különböző csatornától átköti, tehát a különböző műszerek ide be vannak kötve, és ez a kattogással ezt a műszert köti erre illetve erre, tehát ugyanúgy ezen keresztül be van kötve, és a kattogásnál így váltja, hogy most ezt csatolja rá meg azt. Ja, az egy relé, azt kattok. Igen, a relé. Igen, pontosan. Ide kikészítettem műszereket, tehát ez a legrégebben használt hőmérséklet nedvességmérő, ez a Weizele gyártványú. Ez a kettő mellett is egy Weizele, ez egy meteorológia célra gyártott, már újabb kivitel. Ez a legújabb, ezt már a Weizele csinálja egy ipari felhasználásra, ugye az iparban is csinálják a nedvességhőmérsékleti mérést. Ez a legújabb műszer ebből a családból, amit használunk, a hálózatban használni fogunk. Ez van egy svájci gyártványú, higroflit gyártványú, ezt is használjuk a vízügyes hálózatba, és itt van egy másik cégnek, egy német Lambrechtnek a terméke, tehát ezt is ugyanezt a cél szolgálja, hőmérséklet nedvességmérés. Itt van egy bemutató darab. Tehát itt ez az érzékelő benne. 2 darab érzékelő van. És ez is ilyen tükrös? Vagy ez nem, az csak egy kapacitív. Ja. Tehát minél nagyobb a nedvességtartalma, ez egy olyan anyag, ami nem porózus, hanem nagyon kis lyukai vannak, és oda a nedvesség beül, és ugye ezzel növekszik a kapacitása. Meg száraz a levegő, akkor a kapacitása csökken. Ha jól tudom. És másik kicsi, az meg egy... Már pontatlan lesz, hogyha jól elporosodik. Hát igen, azért kell így tisztítani meg. És akkor az a kicsi, az egy platina ellenállás, és azt mérjük meg annak az ellenállását, ugye, elnézést. Azért használunk platinát, mert a platinának az ellenállása az a legjobban hőmérséklet függő, csak attól függ tulajdonképpen a hőmérséklettől, és így vissza lehet vezetni. És ez a 2 darab érzékelő fej van tulajdonképpen mindegyik műszerben, egy kicsit máshogy néznek ki, és ez körbe van véve hol papírral, egy ilyen sírdalattól, pedig egy ilyen műanyagból készült ilyen habszulacsok dologgal. Ezek a nyomásmérők, ez a legrégebbi nyomásmérő, ez a legszebb, mint ezen lehet látni a 3 cellát, nyomásmérő cellát. Ez úgy működik, hogy akkor mutat jót magáról, mind a 3 cella ugyanazt az értéket mutatja. Tehát ha egyik cella eltér, akkor a műszer kiadja magáról, hogy hiba van, el kell hárítanunk. Illetve ez is még egy régi típusú, ebből csak egy cella van, tehát nincs ilyen biztonsági, egy 3 cella. Ezek 2 régebbi, ezek az új típusúak, de tulajdonképpen ugyanaz van alapszik, tehát abban is lehet látni, hogy ott benne van a 3 cella, csak már jóval kisebb cellák, ugye, mint az egy nagy, és akkor ebben már benne van az elektronika, tehát ezzel lehet számítógéppel kommunikálni, van amelyiket talán hálózatra is kötni, tehát ez már egy modern műszer, illetve ennek csak egy digitális kimenetje van a számítógép felé, és egy cellás, de nagyon pontosabb. Itt lehet látni a laborban is, mérem a labor hőmérsékletét, nyomását és nedvességét, állandóan ugye föl kell jegyezni, hogy tudjuk, hogy az adott kalibrálás milyen hőmérséklet nyomás mellett megy,
Csak azért mutatom, hogy ez az a műszer, amit jelenleg fejlesztünk itt a meteorológiai szolgálatnál, ez az ODL, a kollégám az előadás végén említett. Tehát ez így néz ki, ez egy rendes ipari számítógép, amire megpróbáltunk felfűzni különböző műszereket, amit vagy digitális, vagy analóg módon egy kiegészítő építő és egy multiméter segítségével, ugye ez egy ipari multiméter, egy voltmérő megmérni, és akkor így próbálunk egy saját hálózat, a saját adatgyűjtőt felépíteni, ami így talán olcsóbb lehet. Ez a legújabb szerzeményünk, ez még nincs beüzemelve, ez egy fürdőkádas hőmérséklet mérő, tehát ebbe folyadékot kell majd öntenünk, bizonyos tipikus fagyáló folyadékot, ami ugye -50-től plusz 150-ig nincs semmi baja, ugyanolyan folyékony marad, és nagyon jó a hő megtartó képessége, és akkor betesszük majd az etalont, és akkor majd a többi hőmérőt is majd kitaláljuk, hogy tesszük bele, ugye, mert ezeket sajnos folyadékban nem lehet tenni. Tehát azért használjuk ezt a klímakamrát, mert az ugye ott a levegő az átadó közeg. Csak mivel levegő az átadó közeg, ugye a levegő sajnos pontatlan. Tehát nincs lassabban reagál a hőmérő. Lassabban reagál. Ugye egy víznek vagy egy folyékony közegnek sokkal nagyobb a hőkapacitása, tehát egyenletesebben tudja a hőt elosztani. Na, a következő rész. Itt a csapadékmérőket kalibráljuk. Itt van, ezt hívjuk egy billenő eredményes csapadékmérőnek. A következő elven működik, hogy 200 négyzetcentiméter a felfogó felülete, és ez a billenő edény, ez 2 g-ra billen, és ez a 2 g, ez annyit jelent 200 négyzetcentiméterre visszaszámolva, hogy 0,1 mm csapadék, ha beesik ebbe, az 2 g-ot jelent, és arra kell billennie. Itt ezt számítógéppel úgy oldottuk meg, hogy vettünk egy nagyon pontos ilyen patikai mérleget, ami ugye 100 g-ra tudja mérni a víz súlyát, innen a víz elkezd csöpögni. Elindítom, ami lehet, hogy el is megy. Nagyszerű. Elkezd csöpögni, és akkor itt a mérleggel figyelem, hogy mennyi a elfogyott víznek a súlya, és ugye itt 2 g-onként megmérem. És akkor minden billenésnél figyelem, hogy pontosan mennyi az eltérés a 2 g-hoz képest, és ha sok vagy kevesebb, akkor itt van 2 kis csavar, aminek lehet befelé vagy kifelé csavarni, és ezzel állítani a libellának a meredekségét, tehát hogy milyen súlyú csapadék tudja már átbillenteni a másik oldalra. Ez még az olyan műszer, hogy még van 2 fűtőkör benne, egyszer fölülfűtő, amikor hideg van, és alul azért, hogy kifolyjon a fagyott csapadék, fölül meg ugye elolvaszta a havat, vagy hogy ne fagyjon rá a csapadék, és akkor így megméri. Jelenleg ez a billenő edényes csapadékmérőnek hívjuk, és főleg ez van a hálózatunkban, bár most már van egy vízügyes hálózatunk, ami a gátőröknél van általában, vagy a gátoknál, és itt más súlyméréses csapadékmérőnk van, ami teljesen máshogy néz ki. Itt most nincs ilyen, úgyhogy nem tudok mutatni, de egy nagy tartályban egy mérleg megmérő, hogy mennyi csapadék hullott bele. Hát röviden ennyit gondoltam, úgyhogy ha van kérdés, a szélcsatornát még megmutathatom az úrnak, akit még érdekel, az visszajöhet. Megyek tesztet írni. Jó, akkor elnézést. Ez a leglátványosabb. Szoktak ugye általános iskolából, gimnáziumból gyerekek jönni, és ugye nekik ez a legmegfogóbb, hogy így. Én is voltam itt a középiskolával, akkor is látványos volt. Tényleg? Akkor is. Jó, akkor a szélcsatornát elmondjam még. Nekem minden. 5 éve voltunk itt legutóbb.
Legalábbis én a középsulival. Na, akkor ha azóta fölmerült kérdés, most megkérdezheted szélvényt. 5 éve. Akkor már nem volt. 20 voltam tavaly. Ezen a tavin. Ja, akkor már nagyon tájékozó vagy. Bele ilyen műanyagot, hogy nem ásszon bele a darázs. Mert ugye azért nagyon szeretik főleg ezeket, mert szép nagy és tőlem fűtött, tehát ideális egy rovarnak szerintem. És nem mondjuk egy fénykép az lehet, hogy nem elbonyolítja, hanem esetleg segíti azt, hogy az az észlelő, aki nem annyira gyakorlott, mert még nem biztos, hogy milyen kiesik, meg és olyannak úgy kell kinézni, hogy ez biztosan meg tudja mondani álláig, nem én is azok. A másik pedig, hogy az előadások között lesznek-e a... A második kérdésed egyszerűen igen. Összegyűjtjük és fel fogjuk rakni a... Elvileg ott van egy mappában lenne. Tudságos kérdések is egyre felmerültek itt több emberben. Nem tudom, hogy lehet javasolni azt, hogy mondjuk kezdő lépésként ezeket az észlelői segítünk, hogy akár ilyen szolgáltatásban szerepel, hogy ezt egy PDF formátumban, vagy valami esetleg a Med.hu-nak, hogy mi betészlelő segít. Radaros segélynek mondjuk a Med.hu van, de... Jó, de akkor hogy lehet elérni? Abszolút ezt akartam mondani, hogy a Metész fórumban az elérhetőségekre, a Metészben is föl tudjuk tenni, nem hiszem, hogy akkor az omszos észlelői anyagokról, illetve a Mednet oldalról lévő észlelő anyagokról is beszéltünk egy kicsit korábban, nem hiszem, hogy akadály a Mednet, amennyire a Mednet szabályi ezt természetesen engedik. Ellenben az sincs, amit mondasz, nézek körbe, ha vagy összefogunk, vagy a kollégák nekiülnek, hogy illusztráljuk is megfelelő képekkel, lehet ezt az anyagot még szebbé és jobbá tenni. Én benne vagyok minden jóban, minden, ami segíti a közösség fejlődését, az szerintem csak jó lehet. Az, hogy meg elérhetővé tegyük, az nem lehet kérdés. Kérdés még esetleg? Nem tudom, nem voltam itt az elején, mert vadalt néztem, de nem tudom, elhangzott a csapadékméréssel kapcsolatos dolog. Nekem konkrétan az van a kérdésem, hogy most 6 óra UTC, vagy nem 6 óra UTC? Mert hogy a nyáron a 6:45 az nem 6 óra UTC. Én megmondom őszintén, a mai napig én a csapadékmérő lapra a 6 óra UTC szerint írom be, és nem 6:45-kor. Most, hogy hibát követek, nem követek el hibát, ezzel nem tudom, de valahogy azért tudom, hogy vannak régi csapadékmérők, akik azt se tudják, hogy mi az UTC, meg stb. Már, és akkor őket megváltani, de van itt egy 80-valány éves énike is, arról tudom. Hogyne, többen is. Akinek ez mondjuk lehet, hogy újdonság, lehet, hogy valami, de azért azt hiszem, hogy már a többség inkább ahhoz tartozna, aki ezt tudja és tudja alkalmazni. És az a pár lenne a kivétel, most meg mintha fordítva lenne az egész. Igazából ez a kérdés így nem hangzott, tehát azért nehéz mindig, mert 460 emberről beszélünk, akiket teljesen egységes rendben kellene sorolnunk, amikor szűkítjük a keresztmetszetet, akkor sokan eltűnnek a rendszerből, és lehet, hogy az a kis időkülönbség kevesebbet látjuk, hogyha jóval kevesebbet lennénk erről. Hiszen sokat beszélgettünk Marciékkal, hogy mi az igazán jó megoldás, vagy hova jussunk el, milyen kötöttségekig szabályozzuk meg a beadható csapadékot. Nincs még meg a végleges konszenzus, de hogy itt alakulgatunk át, ebben is lehet még változás, nem tudom, Marci. Én annyit húznék ehhez hozzá, hogy ugye valamennyire kettős rendszerben, mert azért azt észrevettük, hogy egyrészt a ti dolgaitokat is teszteltük, hogy mihez alkalmazkodtok, mihez igazodtok. És az volt az elmúlt évek tapasztalata, hogy a metész észlelők a főállomási UTC-s észlelési rendhez ragaszkodnak elsősorban, tehát ehhez alkalmazkodtatok ti is a csapadékadat benzsákból. Én azt mondanám, hogy szabad a rendszer egyelőre, amíg ilyen változások zajlanak, és azért látjuk, hogy egy 140 éves rendszert kell valamennyire megváltoztatni, ez nem 2 nap. Kettősségek is vannak a rendszerben.
Az volt az adatfeldolgozókkal is beszéltem, és lenne egy olyan ötlet, hogy aki 6 UTC-kor akar mérni, igazodni a főállomásokhoz, ahogy Laci is elmondta, az a csapadéklap aljára írja oda piros tollal vagy kékkel bánkvel, hogy 06 UTC, és abból az adatfeldolgozó már tudni fogja, hogy az a mérésükor zajlik. Tehát őnekik is problémát jelent, hogyha mondjuk reggeli időszakban van egy csapadék. Nyáron előfordult azért reggeli zivatar. Így van, és ott azt hiszi, hogy rossz. Úgyhogy aki 6 UTC-kor mér, és azt majd a Metész fórumon is a csapadékmérés rovatba közzétesszük, hogy aki 6 UTC-t választja, egyelőre lehet ezt a kettősséget, én szerintem senki nem zárkózik el ettől, hogy ezt az egy órát, csak legyen ott jelölve, hogy 06 UTC. Igen, hogy a kötöttségeket nem szeretnénk csökkenteni a lehetőségek számát, hanem inkább engedni tesszük a kötöttségekben. De mondom, hogy elég komoly átalakulási folyamat indult el, amiben azért nem a most megszokott formában, hogy valaki ellenőrzéssel viszi be az adatbázisba, hanem gyakorlatilag szeretnénk elérni, hogy egyből adatbázisba kerülne, nem olyan minőségi irányított cég vagyunk, mindent szabályoznunk kell, mert ha valami nem úgy történik, a szívának számít, tehát nagyon kell figyelni. Magyarul nem adhatunk olyan kötökséget, amit nem tarthatunk be, nem tudunk betartani, mert akkor a szívaként fog jelentkezni. De természetesen a cél az lenne, hogy egy teljesen egységes rendszert tudjuk a közelről működtetni. Ebben csak a szakmai, hogy a háttér oldalról is elég sok munka van, illetve a fejlesztés oldalon is, de a kérdésről is megyünk az irányba, hogy megtudjuk ezeket a kettősségeket a rendszerben. Ha elektronikusan tudnánk felvinni a napcsapadék adatot, ott már eleve oda meg lesz az a felett is jobban, hogy a csapadék kezdetét, végét is pontosan meg lehet adni. És ha mondjuk esik reggel 6-tól 9 óráig, akkor úgy, én most is azt ráírom a csapadék 6-tól 8-ig, és az ugye mérve is volt, és akkor 8 órától hiába folyamatos. Tehát én megbontom így ilyen értelemben. Hadd kérdezzem meg, most a csapadékmérő állomásokról van szó? Tehát a Metészről vagy a csapadékmérő állomásokról? Csapadékmérő állomások. Csapadékmérő állomások. Nincsen téli-nyári időszámítás. Egyfajta van, 3-4 hét? Igen. Ez van, a most jelenleg illévő csapadéknapon van, társadalmi észrevétel. Én megkerestem, tehát ez a zöld könyv szerint is, ez nincsen nyári időszámítás, de így is mondjuk el, és az 3 hétkor. 3 tényleg. Az a kérdés biztosan poméri. Pont ezért volt a kérdés, hogy a csapadékot viszont 6-0 UTC-kor kell mérni, ez egy VMO ajánlás. Jól tudom? Ugye ebben nem azt mondja, hogy Magyarországon mi a szokás, meg mi van a csapadék mérőknek kiadva a kézikönyvben. Így is párhuzamosan megy a dolog, hogy veszünk, mert a csapadékmérőknél, meg a főállomásoknál ott is akkor tudom, mert a főállomásoknál már UTC-ben van mérő. Tehát itt is 1 óra kiszállban vagy 2 óra nyári Pont erre jön kérdés, és erre mondom azt, hogy nagyon is örököltünk csontvázakat, amit meg kell oldani, és nem olyan egyszerű megoldani. Mert ugye eleve az állomáshálózat, amikor ez kialakult, akkor még nem is volt ugye téli-nyári időszámítás. Ugye ezt talán 1980-tól okoz problémát, hiszen akkor például a csapadékmérő hálózat jó része már ekkor létezett. Meg egységes volt, de aztán jöttek az a munkaidő 8 órakor kezdődik, és az emberek társadalmi készülők, ők dolgozni járnak. Jó, hát mégis akkor a Metész ezt majd egységesíteni fogja, és így van. Ezt szeretnénk. Ezt szeretnénk. Az a javaslata, hogy akkor online vagyunk, mind esetleg. Egyelőre az egy segítség lenne, hogyha most igen, mert most nincs más. Egy hallgató legyen. Igazából az kartóra fölösleges állítani azt, hogy 6 UTC, mert aki ellenőrzi az adatot, azt úgy is látja ennél a csapadéknak, amit a Laci mondott, hogy 1-től esett 8-ig. De a Laci ezt külön csinálja, ezt nem feltétlenül csinálja mindenki, sőt. Nyugodtan reggel volt a csapadék, vagy elég. Én azért vagyok pont nyáron bajban, mert 3-8-kor nem nyáron, csak nyári időszámítások nem vagyok. Mert például mondjuk szeptemberben 3-8-kor reggel gyakorlatilag már senki nincs ott. Vagy dolgozni, vagy a skolában. 3-4-kor még oké lenne, csak én nem mertem 3-4-kor nyáron csapadékot mérni, mert én a 6 UTC-t tartom. Nyugdíjas vagyok, én ráérek. Mindenkit nyugdíjazunk itt rögtön. Az összes szomszédom tud csapadékot mérni, mert tudják, hogy hova teszem ki az üveget, ha én elmegyek, és akkor most Ez a társadalom, ez a közösségi szerepvállalás, Veszprémet mindent. Illetve reggel 5:30-kor megnézem, hogy a bíróságban a légkörben, és akkor lehet, hogy megmérem, és bízom benne, hogy most már nem fog lesz addig csapadék lehet. És akkor itt be az, amit nem tudom, minek mondtam.
És akkor még le is kellene írni, csak ilyen. Na de ez csak ilyen egyéni dolog. Nem, van egyébként többek, hogyha fiatalítani akarjuk a csapadékvédő hálózatot, akkor egyre több ilyen problémával szembe kell nézni, amit valahogy nekünk is kezelni kell. Ez így van. Azért mondom, hogy ez kell szabályozni. Fogalmas legyen, de mégis igazodjon ahhoz a végig lefektetett szabályokhoz, ami ugye nem azt mondom, hanem a végig. Úgy kell szabályoznunk, hogy mindenkinek jó legyen, de mégis jó és tartalmi, de mégis azért olyan keretek közé szorítsa, ami meg is fel az ajánlás. Volt, én most hazamegyek, lesz este 7 óra, csak mondtam a számot, és beírom a Marek Gergely csapatot között, tegnapira fogok. Nem tudtam, hogy tudom, ki volt írva, csak viszont, hogyha az előrejelzők szépen dolgoznak, akkor célszerű lenne szétfékként irányba. A társadalmi észlelők dolgoznak. 7 órakor még otthon. 8 órakor már nincs. Jó, de hát addig használják fel, tehát az előrejelzők. Ez hiába, akkor nem az. Az előrejelzőknek meg talán úgyis inkább az aktuális idő a lényegesebb, mert hogyha egy csapadék mennyiségről, 24 órás csapadék mennyiségről akarnak tájékozódni, akkor lehet, hogy nekik egy blikre gyorsan egy automata rendszer is megteszi az, ami nekik szükséges. De ő nekik talán az fontosabb, hogy mondjuk Veszprémben köd van, Győr-Szemerén nónosszitálás, Hármashegyen viharos szél, tehát ezek talán nektek informatívabbak. Nagyon nehéz ügy, mert az automata mit csinál? Az automata 0-tól éjfélig egy napot csapadékot mér. A társadalmi csapadékmérő 6-tól 6-ig mér csapadékot. Főállomás, Tehát mindenképp nem lehet az, hogy évféli csapadékot, ezt valószínűleg el kell venni. Az automatában az a szerencsé, hogy bárhogy és bármilyen módon mondhatjuk azt, hogy napi csapadék, csak legyen egységes. Az előjelző szempontjából szerintem, mivel a 6 UTC az egy főterminus, ezért nem megfelelő vagy kijelölt időpont, de el kell gondolkodni azon, hogy mi van, hogyha nem 6 UTC-től, azt hiszem, az előjelzők szerintem mindegy rá pillanatú. Az a legjobb, hogy tudja, hogy az a térkép erre az időpontra vonatkozik, mindegy 5, 6 vagy 7 UTC, de tudja, hogy minden csapadékérték egy azon időpontra vonatkozik. Most nem ez van, mert ez egyik csapadék, ilyen a másik csapadék, olyan a harmadik meg amolyan. Nehéz lesz, de szerintem össze fog rázni annyira a rendszert, hogy kijön az, amit mindenkinek meg. És azért azt hozzáteszem, most jelenleg 460 társadalmi csapadékot tekinthetjük egyelőre úgy, hogy a papír a végén bejövő. Az autómata viszont azonnal ott áll rendelkezésre, gyakorlatilag bármilyen időszakra összegezhető. Ha azonban a két térképet egyben nézzük, és azt mondjuk, hogy a napi csapadék térkép tartalmaz gyakorlatilag 700 csapadékmérést, akkor annak, ha egy időpontban van, már a világon mindennél tudok használni. Valahol 140-120, mindegy hány éves kötöttségekből ki kell jutnunk arra, hogy azért a VM ajánlásnak megfeleljünk, az OMSZ érdekeit, az előrejelző. Fontos, hogy mikor fut mondjuk egy előrejelző modell, hogy a X időpontban elkezd futni a modell, arra az időpontra a PET csapadék összeg minél több adat álljon rendelkezésre. Tehát, ha tudjuk, hogy itt arra a modell fut, el kell futni reggel 7-kor, akkor lehet, hogy legjobb, hogy reggel 5 UTC-kor lejön téli időszámításra. Az összes csapadék adatban akkor nem 200 adat volt, 125 adat mondjuk a modell, hanem 700 adat volt. Ezt kell valahogy mondom, az ilyen meg olyan meg amolyan látásmódot összeszedni, megfigyelői szempontból most mind a kettő jó, mert hiszen van egy csapadékadat, az olyan, de mégiscsak társadalmi. Úgy kell kezelni, hogy az 6 UTC, hogy 6:45, 7:45-kor érkezik. Az automatát meg igazából úgy összegezzük, ahogy akarjuk. Hadd gondolkodjam egy picit radarmeteorológus fejjel, hiszen a pici önszakmám, vagy meteorológián ott kezdtem. Ugye végzünk földfelszíni csapadékkal radar csapadék kalibrációt. Mi áll most a rendelkezésünkre, hogy napi csapadékot nézem is, akkor gyakorlatilag csak az automatákkal tudunk dolgozni, mert napi csapadék az 0-tól éjfélig tart. De mi van, hogyha nem így számoljuk, hanem áttérünk arra, hogy egy reggeli időpontot kiválasztva, föl tudom használni az összes országban felelőtt csapadékmérőt, onnantól ez a radaros csapadékmérés Magyarországra vonatkozó csapadékadat mindennél jobb lesz. Úgyhogy megpróbáljuk egységesíteni, megpróbáljuk úgy, hogy mindenkinek kényelmesen elvégezhető legyen, hiszen arányaiban nézzük, hogy 260 automata, 460 társadalomban néz szemben. Azért nem lesz ez olyan egyszerű. Úgyhogy éppen kis türelmet kérünk. Addig pedig a Marci ajánlásra is szerint mindenki alul tudja az adatokat. Kérdés esetleg még? Nincs több, akkor nézek a moderátorra.
jó szórakozást kívánjuk mindenkinek. Én azt gondolom, hogy ha nem tudom ki volt radarnál, vagy ha valaki kíváncsi még önökhöz látjuk szeretettel, de akkor hivatalosan a fórumot, illetve a Metész találkozót bezárnánk. Nagyon köszönöm, hogy eljöttetek beszélgetni, találkozni. Nagyon remélem, hogy jövőre legalább ennyien a Szimacsarnokban. Vagy egy kicsit stadionban összejövünk. Ha nem leszünk elegen, akkor valami zenekart kell hívnunk, hogy eltöltsük az időt. Tényleg mindenképpen örültem, hogy nekem is jöttünk, és hasznos volt a dolog. Olyan dolgokról is tudtuk beszélni, ami nekünk is iránymutatást adhat a jövőben ezekkel a gondolkodásokról kapcsolatban, amikről csak utolsó percekben beszéltünk, és remélem, hogy számotokra is hasznos és jó volt, és nem csak a leves, hanem esetleg az itt elhangzott információ is. De az is. Az is. És a tálalás. Akkor mindenkinek köszönjük a részvételt, természetesen még a program szabad, úgyhogy aki esetleg szeretne még is. Köszönjük a vendéglátást. Bármi.